A Garden Me története egy repülőn kezdődött. ...2026. januárjában utaztam, és a repülőn ülve egyszerre csak egy gondolat jött a fejembe. Mi lenne, ha létrehoznánk egy olyan applikációt, ami segít az embereknek megtervezni a saját virágágyásukat? Ugyanis sokan teszik fel a következő kérdéseket. Milyen növényeket válasszak? Milyen növény passzol mihez? Milyen növények fognak együtt igazán jól kinézni? És hogyan lehet elkerülni azt, hogy a kertészetben össze-vissza vásárolunk növényeket, elköltünk rengeteg pénzt, és a végeredmény mégsem olyan, mint amit elképzeltünk. Így hát már ott a repülőn elővettem egy papírt, amit éppen a utazási irodától kaptunk, és elkezdtem írni az alapötletet, hogy milyen legyen az applikáció, milyen funkciói legyenek, mi legyen a neve, és többi mást is. Mire leszállt a gép, én már gyakorlatilag az egész applikációt kitaláltam. Amikor hazaértem, azonnal felhívtam az üzlettársamat, Gábort, és előadtam neki az ötletemet. A válasza nagyon egyszerű volt: csináljuk meg! És ezután kezdődött a munka. Így hát március elején megtaláltuk a fejlesztőket, Olivert és Dávidot, akikkel elkezdtünk dolgozni a megvalósítás, hogy az ötletből egy valódi mobil alkalmazás lehessen. A Garden Me-t azért hoztuk létre, hogy egyszerűbbé tegyük a virágágyásoknak a megtervezését. Ebben az alkalmazásban több száz növény közül választhatsz. Különböző szűrők és kérések segítségével azokat a növényeket ajánljuk neked, amelyek valóban illenek a te kertedben. A Garden Me mögött rengeteg kertészeti munka, jól kitalált adatbázis, növénykutatás és gyűjtés áll. Minden növény speciálisan azért lett beletéve az adatbázisba, hogy valódi segítséget nyújtson a tervezés során. Figyelembe vettük természetesen a klímazónákat, a fényviszonyokat, a talajtípust, a növény végső méretét, a virág színét, a virágzási időszakokat és számos más szempontot is. Minden növényhez egy részletes információ is tartozik, ahol megtalálod a legfontosabb alapadatokat, a növények latin nevét, magasságukat, szélességüket, virágzási időszakaikat, virágszínüket, valamint azt is, hogy mérgező az adott növény, vagy nem. Így el tudod kerülni, hogy vagy a gyerekek, vagy a házi állatok esetleg bármiféle problémát szenvedjenek a kertben. Kétfajta csomag elérhető az applikációban, van a kezdő és a haladó csomag. A starter csomagban bárki ki tudja próbálni egy tervezőt, és elkészítheti az első virágágyás terveit. Itt egy limitáció van, összesen csak 8 darab növényt lehet kiválasztani. A Pro csomag pedig arra való, itt a fotóalapú tervezés, a virágzási elemzés, az exportálható növénylista, valamint a részletesebb tervezési funkciók is elérhetővé válnak. A virágzási elemzés különösen hasznos lehet, hiszen segít azt felismerni, hogy az általunk kiválasztott növények mikor virágoznak a kertben, és segítségünkre van, hogy olyan növényeket is adjunk hozzá a tervünkhöz, amik az összes évszakban virágoznak. Mivel ugye a tervhez egy növénylistát is tudsz exportálni, így sokkal könnyebb majd elmenni a kertészetbe, és megvenni ezeket a növényeket. Azok számára, akik személyre szabott konzultációt szeretnének, ezt is elérhető a Garden Me applikációban. A célunk az volt, hogy olyan eszközt adjunk a kertimádók kezébe, amely segít magabiztossággal dönteni, kevesebb hibát elkövetni, és még ültetés előtt látni, hogyan fog kinézni a végeredmény. Ami egy repülőn, egy papírlapon kezdődött, ma már Európa szerte elérhető alkalmazás, és ez még csak a kezdet. Remélem, hogy a Garden Me segítségével ti is sokkal könnyebben fogjátok megtervezni a virágágyásaitokat, sokkal bátrabbak lesztek, hogy milyen növényeket vásároljatok és választatok, és hogy nagyon sok szép virágágyás születik majd meg az alkalmazás által. Én azt javaslom nektek, hogy töltsétek le a Garden Me applikációt, a linket megtaláljátok a leírásban, és kezdjétek el megtervezni az első virágágyásaitokat. Ha bármi kérdésetek van az applikációval kapcsolatban, kérlek, hogy írjátok meg szintén a komment szekcióban, nagy örömmel válaszolok nektek. Köszönöm a figyelmet, és hihetetlenül boldog vagyok, mert lett egy mobil alkalmazásunk. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!